Ne kísérletezzen velem többé, virágelvtárs. Engedjen vissza a gátra. A Duna egyre inkább árad. Az élet nem habos torta, Pelika. Most már aztán nem sokára. Igazán kérünk valamit magától, drága elvtársam. Tessék már kinyögni. Türelem. Kellő időben a kellő csapást. Addig is új őrhelyre állítjuk, Pelikán elvtárs. Irgalom, én teljesen hülye vagyok. Menet közben kell az önbizalmat megszerezni. Szereti... A mi bölcs vezérünket. Most a narancsra gondoltam. A narancsot szereti-e? Miféle narancsot? A narancsot úgy általában. Az egy ilyen déli gyümölcs. Biztosan szeretem. 20 éve nem ettem. Virágeftás, a gyerekem megette a narancsot. Mit csináljunk? Nyugalom. Tessék. Ez citrom? Narancs. Citrom? Nem nyitok vitát. Narancs. Narancs? Az új magyar narancs. Kicsit sárgább, kicsit savanyú, de a miénk. Győztünk. Ugye megérte? Látja, Pelikán, most jól esik ülni a babérokon. Azért van egy kis rossz érzése. Miért kell ekkora felhajtást csinálni? Mégiscsak becsaptuk az embereket. Ugyan kit csaptunk be? Magunkat? Mi tudjuk, miről van szó? Kutatókat? Azok örülnek, hogy plecsni van a mellük. Széles tömegek. Azok úgy se esznek se narancsot, se citromot, de boldogok, hogy velünk ünnepelhetnek. Az imperialistákat. Azoknak alaposan túljártunk az eszén. Nem szeretnék most a helyékbe lenni. Kiadtuk a jelszót, legyen magyar narancs, és lett magyar narancs. Mi nem ígérkedtünk a levegőbe, Pelikán.